Sziasztok! Üdvözletem minden Balatonfenyvesről. Hamarosan megint vonalat fogunk bejárni, de először a kisvasúttal még elmegyünk Imre-Majorig, és majd onnan tovább Csisztáig, ha minden jól megy, és nem szakad ránk az éj. De most ez a hol elkezd esti, hol megint eláll. Úgyhogy már meglátjuk, hogy mi lesz, de hát ezzel a kis vonattal kell majd kb. 5 perc múlva tovább indulni. És arrafele megyünk majd, Somogyszentpál fele, Imre-Majorig. Látok, a felújítás óta azért itt rendben akták itt a kisvasúti elmást, és igaz, hogy csak a használt vágányokat, a mellékvágány az maradt a régi. És ott még van kiállítva. És 5712-es van kiállítva, és az 5713-assal fogunk menni. És meg a 12-es van kiállítva, ugye lázummalok. Tipikus kisvasúti, hiszen SKH-val fapados az ülések, és ráadásul dögmeleg van. Jó napot! Mint a fűtenék a KH-t. Igen. Fűtötték a KH-t. Kinyitom, teljesen előre. Mondom, az ajtókat menet közben nem szabad. Thank you.
És akkor leszálltunk Imre Majorba, tehát akkor a megálló az odébb volt, azt már filmeszedtek, és akkor itt van egy kitérő vágány, és itt van, amiért jöttünk, itt a Csisztapusztai elágazás, illetve itt a táskai, meg először a Csisztapusztai, és akkor ebből még kiágazik egy másik szájvonal a táska fel, ami már rég, ugye azt már ellopták szinte teljesen, és az nem is lesz most felújítva, viszont a Csisztai újra fog indulni a forgalom hamarosan, és akkor majd ott jelentkezem a kiágazásnál hamarosan. Ja, itt van a Csisztai. Visszabontották, hogy 2003-ban, mikor ment a felújítás, akkor a Csisztait is elkezdték, és ez látszik a kavicsokon, a zuzott köveken, hogy gyakorlatilag a kibontott vágány alatt is pontosan ugyanolyan nagy és friss zuzott kövek vannak már, mint kisvasúti mértékkel nézve friss. És egy 900 méteres szakasz meg lett csinálva, majd igen, mutatom meddig. És az a 900 méteres szakasz az ilyen vágányokból, ezt most akkor neked is mondom, meg lett csinálva, és ott gondolták meg magukat, tehát ott fogyott el a pénz. Tehát erre itt az egyenesben nagyjából addig a fákig, vagy még lehet egy kicsit tovább, volt ja, meg. Ja, úgy addig még meg volt is. Igen, de látszik is, hogy amit kiszedtek követ. Igen, de akkor megszüntették a vonalat, nem? Mert 2002-ben már megszüntették. 2002-ben igen, megszűnt, de 2003 nyarán folyt a nagy Somogyszentpáli felújítás. Igen, azt igen. És amikor ez ment, akkor a Csisztait is elkezdték csinálni. És a Csisztaiból az első 900 méter elkészült. Jó. Arról van videó is. Kipadott némi anyag is. És az elkészült, és egyszer csak ott valahol a fáknál, vagy később befejezték. És azóta is így van. És azóta így volt, de viszont azt kár volt kibontani, mert gyakorlatilag az ugyanolyan minőségű vágány volt, mint ez, amin itt jöttünk. De nem baj, mert így legalább itt is vadi új épül, csak azt mondom, hogy furcsa, hogy a váltóig visszabontották. Ja, igen, hát hogy eddig kibontották. Nagyon igen, furcsa, hogy a váltóig visszabontották, mert 900 méter készen volt konkrétan. És az azért is érdekes, mert 2014-ben volt itt egy külön vonat, ami itt voltam, és akkor azt mondták itt a szervezők, hogy nem lehet ráállni se a vonalra, mert egy fotó megállás, hogy legalább ide, hogy beállna a vonat. Nyilván nem, de nem lehetett. Fotó megállás, de ki van zárva. Hát igen, és annyira ki volt, és ez szerint akkor ugyanúgy fel volt újítva, vagy nem volt régebbi a vágány, mint ez. Nem, és mégsem. Ez fel volt újítva. Tehát valószínűleg rá tudott volna menni egy MK48-as, mert akkor is addig csak. Igen, igen, akkor nem akar... nem úgy, hogy fotózzák. Igen, nem akartak balhét belőle, nem lehetett. Egyébként simán, és ott amikor itt hajtányoztunk. Kicsit az élő világot is azért még. Akkor itt lehetett, megvannak a hajtányos videók, amikor itt megyünk erre kifele, Csiszta felé. És látszik az első 900 méteren teljesen jó pálya van, ilyen, és akkor utána jött a... Egyébként meg még érdekesség, hogy amikor 2003-ban felújították, akkor először nem épült be a kitérő. Tehát gyakorlatilag ez a váltó, vannak olyan fotók, én se tudtam, jó, nem is láttam. Ez nem volt meg? Ez nem volt bent, igen. És pár hónappal később rakták csak be, hoppa, tehát olyan szinten lemondtak eredetileg Csisztáról, hogy maga ide a kitérő se lett beépítve. Aztán be lett építve a kitérő, és elkezdték arra megcsinálni 900 méter hosszan. De ezt valaki biztos nálam jobban tudja, ez én csak tapasztaltam. És ezen majd látjuk, hogy gyalogulunk, 900 méter után véget ér ez a fehérek kavicsos rész, és majd jön, ahol semmi nincs. Na, odáig volt meg. Na, akkor így elindulok, majd nézzük. Jaja. És a hajtányozástól ugye mit plusz, mert arra is rengeteg mendemonda van, hogy itt rendszeresen hajtányoztak, aztán volt ugye az NK hátrésnál valaki felnyomta őket, és kijöttek a rendőrök. Igen, is, meg a hajtányosok tartották egyébként karban. Azt tudom, csak fel lettek nyomva valami hatóságnál, és rendőrök. Igen, mert a helyi gazdáknak nem tetszett, hogy leveszik az elektromos kerítést, tehát terelőkerítéseket levették, mert az keresztbe húzták. Ja, a villanypász, hát azt tudom, azt hány megszűnt vonalon láttam már ilyet bejárás közben. Ott a hajtás közötték, hogy vasúti pálya, bocsánat, és mindig elrakták onnan a izét, ezeket a kedvet. Szerintem a helyi gazdák nyomták fel őket, vagy valaki itt ebben a térségben, és aztán ugye megszűntek ezek a jó kis hajtányozások, és utána lett belelopva a vonalba, mert azt hiszem 2008-ig, 2009-ben is még talán volt hajtányozás, és addig még végig lehetett menni hajtányal Csisztára, sőt, táska fele Fehérvízpusztai hídig is hajtányoztunk, arról is vannak videók. Tehát az is meg. Akkor még az is megvolt, mert azt tudom, hogy a táskai vonalat már teljesen ellopták, ott már sem pillanat. Két kilométer megvolt, tehát a Fehérvízpusztai hídig. Addig megvolt. És olyat is csináltak, hogy a híd előtt volt vége a vágánynak, és akkor az Attiláik olyat csináltak, hogy kerestek vágánymezőket hátrébb, és hogy a hídra rá lehessen menni, és akkor a következő évben, amikor jötték, akkor már föl lehetett menni a hídra. Az érdekes. Nagyon jó volt, igen. Jó móka volt ez, és nagy kár, hogy a hajtányosokat így kitiltották, mert kárt nem okoztak, viszont rendbe tartották. De legalább karban tartották a vonalat, és ezt többen is meg kellett csinálni, csak hát azóta sincs semmi szabályozás a hajtányra.
Még minden szomszédos országban van, nálunk nincs. Ha lenne hajtányra képzés, meg ha definiálnák végre, hogy Magyarországon mit jelent a hajtány fogalma, és bekategorizálnák a vasúti szabályzatba. És nem is kéne messzire menni, mert majdnem minden szomszédos országban, Romániában, Ausztriában, Szlovákiában, mindenhol megvan ez oldva. Igen, igen. Rendesen le van szabályozva, és lehet csinálni. És igény lenne rá, hatalmas igény lenne rá. Én nem hát gondolom, lenne. Hogy a hosszú távon az jó, hogyha nincs hajtányozás, hanem észszerű keretek közé kell szorítani. Hát azt én is gondolom, mert legalább addig is jár valami, meg karban tartják a vonalat. És ráadásul ez a PFT-nek meg a MÁV-nak semmiben nem kerülne, mert ezt önkéntesek megcsinálnák. Amikor olyan vonalon van a hajtányozás, hogy egyébként semmiféle felelőtt. Például ahol jártam, hogy kap törvetszel a lövő. Akár vagy még egy old pusztakós Tiszalöknél is, amelyiket nagyon hosszú bejárni. Vagy dögunalom. Ugyanez lenne a 13-as is, 94 km, és akkor az így... Az legalább szép. Hányan elvetetemült van, ugye rajtam meg Gajdás Ádámon kívül, aki az bejárt a gyalog, senki szerintem. Az miketten jártuk be, igen. És megígérem, hogy nem fogok gyalog. Az miketten megcsináltuk. Vagy gyökkettővel, azzal elmegyek, de én a gyalog nem fog a pusztába menni, 93 km, az hódzire. Azon már nem fog vonat menni, mert a pálya fizikailag járhatatlan. Ez egyébként igaz, látszik, hogy 2003-ban ezt hozzányúltak. És egy csisztai vonal. És hát itt is ilyen 48-as sinek, tehát ez kis vasúton még bőven jó. Jaha. Mi járunk. Aha, és ezt nézzétek. Vonalban, és megtaláltam. Itt volt egy delta vágány, ugye? A Sovaly-Szentpáli delta vágány, ami itt jött. Itt, ez a kupac, ami itt mellettünk van. Igen, és itt errefele ment a másik, a Szentpáli vonal fele, hogy menetirányváltás nélkül el lehetett menni Somogy-Szentpálra. Nem hinném, hogy túl gyakran használták, de itt van. Hát igen, nem valószínű. De látni fogjuk a táskai lágazást is majd egy olyan pár kilométerre odébb. Igen, szerintem is ezt el sem bontották. Hát nem hiszem, hát, de ott már ellopták a sineket egyébként is, tehát ott már hogy nem nagyon van már ott mit elbontani. Bele, igen, de csak egyet. Most. Az ágyazatlostálást láthatjuk. Ja. Kisvasúti ágyazatlostálás. Az rossz ágyazatköveket el kell távolítani a vágány nagyon vonaláról. Az nem csobbant. A mész kavicsok. Bizony, hát látszik, és egy más agyonvonal. És innentől idáig tartott. Tehát itt egyszer csak véget ért, és onnantól folytatod ott a régi vágány. De járható volt végig. Ugye hajtányoztunk is rajta eleget. Itt ez az a pont. Itt. És gyakorlatilag utána már 2007-89, ha még nem volt hajtányozás rendszeresen, addig innentek ezzel be se lehetett sétálni, mert olyan dzsindzsa volt rajta. Hát az kinő néhány év alatt is rajta, főleg itt be. Befúj a szél rá mindent. Ez az a szakasz. Hajtányosok meg a dombozót vágóval, meg minden, hát mert azért tiltották, igen. Hát meg fűnyíró hajtányt is. Fűnyíró hajtányt? Igen, az hogy nézett ki? Nem tudom, de mondta, és akkor azzal ment végig, hogy a hajtány aljára volt szerint egy fűnyíró, és hogy végigment, az így körbe lekaszálta az izét. Permeteztek is hajtányról, szóval volt itt minden. Permetező hajtány, hát az olyan permetező vonat, ilyen gyomírtó szerelvény most is van a nagy vasúton, kis vasúton megcsinálni. Ez 760. De megcsinálni. De egy hajtánnyal megcsinálni egy ilyen permetező szerelvényt, az se semmi. Nem. Úgy megnéztem volna egy ilyet működés közben. Ez sajnos működés közben egyébként én sem láttam, be kell, hogy valljam. De az Attila, mert ugye ők kijöttek így, mit tudom én, este meg hajnalban, és akkor olyankor csinálták. Tehát mire én Budapestre ide, mert ők itt úgy volt, hogy lenni is aludtak, volt itt szállásuk. Ja, hát úgy kell, Budapestre ide leértem, itt már minden készen volt, tehát meg nem is tudtam, hogy lesz. Hát nem volt még így Facebook. Szép, na, megnézzük, hogy... Még azt is elképzelem, hogy egy ilyen motoros hajtány, ami van mennek, és akkor két oldalt ott ül egy ember egy háti permetezével, és ő folyamatosan permetezi azért a vágány melletti területet. Itt ér véget innentől. És ennyi. Eddig a vasút volt gyorsabb, innentől... Igen, innentől mi vagyunk gyorsabbak. És tényleg, hogy van itt egy szakasz, ahol tényleg ez azért a bazaltköves. És ez meg nem, ez meg ugye kohós alak, nem tudom, milyen ágyazat lehetett itt korábban. De egy nagyon kellemes séta így ezen az úton most. Igen, hát most így igen. Ja, jó. És ott itt átment a patakon ezek szerint. Aha. Nem is emlékeztem el erre, de szerintem olyan dzsindzsában volt, hogy ő se tűnt. Jó, átmentél a patakon. Átmentél a patakon, igen. El voltál azzal foglalva, hogy a bozót halsz, hogy haladjunk előre. Korlát csokon keretezve. De nagyjából a hidon látszik, hogy milyen magasan volt a
a pálya, és milyen mélyen kikaparták, nézd meg velem. Aha, tehát, igen, az... Tehát ide érünk a kamerával, ez egész jól látható lesz, hogy itt egy ilyen fél méterre följebb. Igen, ennyi, hát itt volt azért a gördöskörösség. És itt még látszik, hogy kiszedték a talpákat. Nem, ott voltak a talpák. Hát igen, erről jöttünk. Hát itt elég hosszú egyenes volt. És nem messze innen még, van még egy híd egyébként a rét, de még előtte ott a táskai elágazás. Hajtom, táskai elágazás. Itt volt, itt ágazott ki. Megy a egyik. Csisztai vonal. És itt még megvannak a sinek. Erre megy. Képes tovább. Arra megy. Itt mellett mini az adban. Itt a sín. Találtuk a táskai deltát, és ez az elágazás. És ide kicsit be kukorítva, hogy kitépték őket a helyükből. Hát valószínűleg próbálták ellopni, aztán ilyen bennyi. Szerintem ez akkor került így, mikor itt tisztították a lőszerét. Ja, lehet, hogy csak félre dobták, mert útban volt. Félre, ha ott a betonalja. Hát itt, volt, itt vannak az aljak. Itt az átjáróban, mert megvannak a sinek. Hát végig megvannak a sinek. Hát azért nem, bár a nagy részét ellopták. Igen. Fehér vízpusztáig sincs meg a pálya. Hát addig lehet, hogy megvan, azt nem tudom, de hogy táskától befelé ott ellopták, az már biztos. Táskánál volt belelopva nagyon. Hát itt ott a másik sín is csak. Hát szerintem eddig nem jöttek el a síntolvajok. A bontóbrigád. Hát ez már nem éri meg, ezt már kiásni itt azért föld alól. Jó, de hát amikor itt aztán nem volt a föld alatt. Igen. Csak mondom. Hát, de hát azóta meg már ugye senkinek nem kellenek ezek. De hát éket itt megy a nyomvonal, az látszik. Látszik, és ott a másik igen. Ága a deltára. Igen, igen, az delta másik ága, azt is meg fogjuk nézni. Oda váltó, hogy azt arra visszatálunk. Manocska? Te egész jó követhető, hogy merre megy. Hát igen, itt van a táskai vonal. Meg vannak a sinek. Úgyhogy valószínűleg itt a delta az még egybe van. Ja, és itt van a deltának igen a másik ága. Itt váltó megvan. És ugye ott menne vissza. Hát váltó igen. Megvan. Aztán jó világ. Várjad a négy. Hát de legalább valami van. Hát akkor kijön ki. Mondják, hogy valami van, de nem az igaz. Igen, bizony. És hát igen, itt ment a delta. Hát azt valószínűleg még a vonal életéve felszámolták. Nem. Nem? Még 2002-ben meg volt, mikor? Jöttek a vonatok, hogy elment táskára, ja. Utána a deltán elment csisztára, és úgy... És úgy ment vissza? Tehát mindig közös vonat volt, nagyon kevés volt az a vonat, ami csak az egyik helyre ment. A Somogyszentpáli volt külön. Az érdekes. És akkor itt gondolom a személyzet állítgat el, hát leszállt a vezér, átdobta a vasot, azt ment. Azt jó világ, igen. Hát végül is, hogy egyszerre ugye csak egy vonat volt a pályán, tehát azt már nem tudod másikkal összeütközni, úgyhogy nincs ezzel probléma. A csatorna túloldalán. Bizony, ott épül a vasút. Itt vagyunk, és ott vagyunk, ahol elindultunk, visszajöttünk ide az elágazáshoz. És hatalmas szélzaj lesz, mert szemből fúj a szél. Úgyhogy majd lehet újra kell venni ezt a hangot. De itt vagyunk. És itt vagyunk a sinekem való. Én már itt jó. Egy alapig nem fog onnan jönni. Mondjuk itt nem annyira biztonságos, mert bármelyik pillanatban érkezik meg. Akkor visszaérkeztünk, ki nem a jó adba. Hát itt se sűrűn jártunk. Na ott van a víztad, amit az előbb mondtam, hogy nincs mezzel. Aha. Figyelj már, 5. pont 4-től 5. pont 8-ig. És addig mi, hogy teljes vágányzál? Somogyszentpára megy, még van egy busz, ami Pálmajorig. Ja, de ide viszont nem tud busz kijönni. De. Ide? Imre Major itt van. Hát, de hogy? Mellette ja. Az út, ott van. Ja, és az ember tud jönni egy busz. Hát igen, szép. Hát az az autó és az fegyveres, hogy ki lehet jönni simán. Nyíl egyenes úton. És hát akkor ez a vonalbejárás, ez ennyi lett volna. Végülis a táskai elágazásig be tudtuk járni. Kicsit tovább. Hát jó, egy picit a következő hídig elmentünk. Így van. És majd most jön a kuriózum, hogy mivel az utolsó vonat Imre Majorig jön, most nem tudom miért, most így május 1-ig, ja. Itt központi főmajornál körüljárás, bocsánat,
Imre Majornál körüljárást fogunk tudni. Ja, videózni, igen, meg lesz a körüljárás. Nem egy üzemszerű dolog, mert amúgy a vonatok ugye Zsombolyt-Szentpálya járnak körül. Itt nem szoktak, de most ez, ha már így alakult, akkor ezt Lencse végre kapjuk. Hát simán, elsétálunk addig oda, és akkor ott fogunk. Hát igen, így van.
igen. Mondani valamit? És itt vagyunk. Visszajöttünk Balatonfenyvesre. Megy le a nap, és várjuk az agramot. Meg hát, ha addig is jön valami vonat. Trainspottingon kívül se tudunk más csinálni most. Hát itt van a rakodóhoz vezető vágányok, amit már nem használnak. Erre felől jöttünk. És mindezt így kisvesült, igen, hogy 48-as sín, na, itt jön a 34-es, igen. És utána itt meg már azért a kicsi. Az már a 23-as. Ez már a függönykard is a kis. 48-23. 1800, várja nem? 1894-es az a sín. És ez már azért, ez már a kicsi. A 23 kilós az 1894-ben lett csinálva. Ja. Miért, hogy a vasút nem időtálló? Igen, Diósdő 1894, ott van. Ez pedig Ózd, és azt hiszem 1932 után. Ez amit nem látok. Nem, Ózd 92, hát nem tudom. Lehet, hogy 1892. Mert csak annyiban, hogy Ózd 92. Hát az is szép lenne. Az pedig a 48 kilós sír, az Diósdő 1963. 1963? Hát az is még. Hát biztos valami fővonalból kinyert. Hát ez időtálló, hát itt még el van, most ezen a vágányon nem sokat használják. Még azt még használják addig a kiállásra. De miért van a 48-as váltó? Hát nagyon vagány. Na az meg a másik ott azért, az még a még kisebb, a 13-as sínek. Ezt nézzétek. Tehát ezeken a vékony sineken idáig még valami feljött. És ez idei. Idén ide valamit még kitoltak. Egészen eddig, de itt mindjárt mutatom, hogy itt van egy vörös négyzet, tehát eddig pálya az eddig járható. Viszont sinek azok még errefele vannak. Ott van egy váltó, ment. Na. És közben itt vagyunk a nagy vasúti átrakónál, és itt megvannak a sinek a gazban. És igen, és itt volt az átrakó, mondták, csak ezt a vágányt már felszedték. Amire itt át lehetett így pakolni szintben a kis vasútból a nagy vasútba. Menjünk, nézzük meg, igen, ennyi. Igen, hát ez megmaradt. És ott a dzsindzsában még ott van két vágány, ott egy, meg egy közelebb. Az a kettőt, amit ott is mutattam, igen, az itt megvan. És szerintem egészen addig elment, ott az a kettő. Na, úgy egészen addig elment, igen. Rakodón, az meg valahol ott. Igen. Mondom, akkor érdemes megnézni, január-február. Télen, igen, akkor. Igen. Az teljesen visszavonul, összeszárad, eltűnik, és akkor így jobban belátható ez a dolog. Igen. És nincsen hó. Érdekes, hogy ezt senkinek nem állt érdekébe kiszedni innen. Hát pedig egészen ki lehetett volna hozni ide a végállomást, és akkor ugye akár átépítéskor gondolni el, hogy közös felonos átszállást csinálni ide. Hát nem csak az, de lehetett az volna. Vagy ott a forgalmi épületük. Hát az ott meg olyan stílusos, meg nincs messze hát igazából. Hát igen, de még attól még a vonatot kitolhatják ide, hogyha nagyvasúti átszállás, hogy ki hát, kimegy eddig, hogy megáll ott is, megáll itt is, de aki akar, itt is leszállhat. És egyébként a felüljárónak csináltak ide lejárót, csak lefalaszták. Az egy jó pofa dolog, igen, de, a felüljárónak. De valószínűleg gondoltak erre, hogy valaki esetleg eszébe jut, hogy ki lehet ide hozni a kis vonatot, akkor legalább az ott legyen. Kipróbáljuk a feljárót? Menjünk rá föl, szerintem. Hát mondjuk föl lehet. Hát a feljáró az meg van csinálva, csak le van zárva. Nem is értem, hogy ezt lefalaznak. Mondjuk azt én sem értem, hogy miért zárták le. A lejárat, ami a semmibe vezet.
Igen, tehát... De ennek aztán semmi értelme nem volt így ide rakni. Gyakorlatilag elmondhatjuk, hogy itt látszik az a szakadék, vasutat elválasztja a realitásoktól. Igen, mondhatni. Ez az egy méter széles és egy méter mély szakadék, ez nem nagy, tehát nem kéne sok, ennyi kéne, hogy a kisvasutat ide behozzuk, és itt van készen a hídnak, a felüljárónak a lépcsője, gyakorlatilag itt az állomásra így fel lehetne menni és átsétálni, el is készült vadi új, nem, itt van a semmiben, és itt a szakadék a... De hogyha azt megnézed az énél, ott nem épült lejáró a peronhoz. Miért nem? Tehát ott nem épült lejáró. Tényleg. Ez amikor a hülyeség szorgalomban és akadaterővel párosul. És annál rosszabbat nehéz elképzelni. És hatalommal. Igen. Manó. Ez jó videó lesz. Egyszerű, most azt felsorolni, hogy... És itt még Rábai Balázs van. Tehát nem Mátyus Kati és Mérző, de ugye valahol még van Rábai. Igen, amikor azt gondolod, hogy Rábai nem jó, akkor mindig lesz, hogy van lejjebb. Igen. Manó, maradj itt, légy szíves. Ne tessék ezt szívni. Ne fogd meg a kukát. Menjünk az első kocsiba, tök jó hangulat, fényes. És akkor sikeresen elértük az aglamot, és irány vissza a délibe. Ennyi volt a túra. Nagyon látszott, Igen, meg én sem nagyon látszott. Jó, most jó. Ennyi volt a mai túra, 11-12 kilométer. De jó volt, és kitöltöttük a napot. Már azt a részét, amit majd a délben indultunk, mondjuk hozzá gyorsan. Kihosszuk meg a legjobbat. Igen, amit lehetett, igen. Kimaxoltuk. Ez a lényeg, úgyhogy sziasztok.